Én 8-10 éves korom óta vitorlázom, én nekem ez egy szerelem, úgyhogy ez egy álommeló. Körülbelül 2 éves korom óta járunk édesapámmal Balatonfürdvárra nyaralni. 2012-ben kezdtem a vitorlázás versenyszerűen a Balatonfüredi Klubban. Ez idő alatt volt szerencsém nem csak a Balaton, hanem tengerekre, óceánokra eljutni vitorlázni, azonban szívem mindig ide húz vissza a Balatonra. Túra vitorlásaink alapvetően tengeren is megtalálható vitorlások, csak mindegyik tavi killel van felszerelve, így a tavon akárhol lehet velük vitorlázni. Hajóink ugye tőkesúllyal rendelkeznek, ezáltal a felburulás esélye 0. A flottánkban túlnyomó részt túra vitorlások találhatóak, de ugyanolyan biztonságosak, mint egy tengeri nagyvitorlás. 3 kabinnal felszerelt konyha, illetve mosdó található benne, meleg vízzel, gázzal, rettenetesen jó állapotú hajókról beszélünk, és nagyon kellemes menet tulajdonságokkal rendelkeznek, minden komfortot, kényelmi funkciót is kielégítenek. Vitorlásuk mellett elektromos hajóink is vannak a cégünknél. Egy egynapos, de akár egy több napos túrára is bőven alkalmas ugye egy ilyen elektromos hajó. Kikötőről kikötőre ugyanúgy lehet vele túrázni, illetve a fürdés, a bulizás és egy kicsit természetközelebbi kapcsolat. A Vizenjónál folyamatosan azon dolgozunk, hogy igényes és változatos flottánkkal mindenkinek megmutassuk, hogy a vizen tényleg jó. Várunk hát titeket a Kékszalag Portban, Balatonfürdön.